Szevasztok, Fanny bolyok, újra! Hello, újra. Próbálkozunk egy másik játékkal, mert az előzővel besültem. Na nézzük. Itt legalább együtt vagyunk. Jaj, Egy csapatban. Legalább nem egymás ellen harcolunk, így biztos jó lesz. Nézzük, milyen karakterrel jövök. Kit választottam? Jaj, Edgárt hoztam. Az no skill. Mi ez a sok vonatok? Vonat, Thomas a gőzmonszony. Hát lehet ezen menni? Azok elütnek engem. Írtam őket. Meghaltál? Megöltem őket, nem is láttam, nem is hozzá ki, meghaltál. De nem most fogok meghalni, hanem ti. Hol vagy? Megdöglettem. Akkor bújkálok. Hány csapat van, mert nem látok az órától Négy. semmit. Négy. Ott van egy zöld. 6, 7. Éppen négy. Mennyi van? Mikor jössz vissza? Akkor felszerem. Jaj. Beszorultam. Megöltek a vonatok, he. Bújjál le. Vigyázz, jön a csapat. Hol? Ott jön lent. Mindjárt meghalsz. Kinyírtam, mint a szart. Tegyék fel izé. Öld meg! Nem tudom, lövöm. Let's go! A séfek tudnak. 6. Kinyírt áldozat. Köszönjük a figyelmet, jövünk vissza hamarosan. Szevasztok!